Óra indul. Mindenki figyelje, hány másodperc után vesz észre valami furcsát a képeken. A busszal ugyanis valami nem stimmel. Az eleje pont olyan, mint egy normál Ikarus buszé, ahogy a hátsó fele is. Az utasterében is rendben sorakoznak a székek, de már valami gyanús lehet, és ha alaposan megnézik a vezetőfülkét, akkor már biztosan látják. És így? Ennek a busznak 5 ajtaja van, 5 gombot nyomott meg a vezető indulás előtt, és jöjjön a leleplezés, legyen egyértelmű, mitől más ez az autóbusz, mint a többi. Amit látnak, nem trükkfelvétel. Szerda délelőtt vettük fel a BKV kelenföldi telephelyén ezt a nagyon-nagyon-nagyon hosszú snittet. A busz 22,5 méter hosszú, súlya 18 tonna, és több mint 100 utast is képes egyszerre szállítani. A legendás dupla csuklós Ikarus, amit mostanáig csak fotókon vagy filmfelvételeken lehetett látni, mivel egyetlen egy darabot gyártottak belőle, ami most 3766 kilométerre van Budapesttől. Ezt a videót 2 éve töltötték fel az internetre Teheránban. Az első és máig egyetlen dupla csuklós Ikarus, miután Budapesten és Pécsen is használták, az iráni fővárosba került, ott szállított utasokat. Volt, amikor naponta 4000-et. Pár évvel ezelőtt vonták ki forgalomból, azóta is nagy becsben és folyamatosan karban tartják. Semmi pénzért nem válnának meg tőle. Hogy jött az ötlet, hogy gyerekek, építsünk egy dupla csuklós Ikarust? 2017 eleje volt ez, amikor volt egy kollégánk, aki ezzel az ötlettel jött, és ezzel az ötletet keresett meg. Én akkor bevallom őszintén, nem volt egy olyan időszak, amikor úgy éreztem, hogy ennek neki tudunk kezdeni, de aztán olyan 2019 környékén láttuk elérkezettnek az időt, amikor egyébként már a selejtezett buszokból pont 2 viszonylag normális, vagy legalábbis olyan alapállapotú, ami ehhez felhasználható, rendelkezésünkre állt, ahogy mondtam, még a évjárat tekintetében is autentikus volt, mert 1989-es volt, és akkor kezdtük el a előkészítést. A munka évekig tartott. A BKV szerelői szabad idejükben foglalkoztak a busszal, és szereltek a 2 csuklós Ikarusból egyet. Ugye a régi gárdából, akik még ennek a 280-as verzióját élesben javították, közülük még néhányan jelentkeztek ilyen extra munkára, és akkor egy kis nosztalgiát is bele lehetett vinni a hétköznapokba. Szabó Sándor, az autószerelők csoportvezetője is részt vett a munkában, aminek alapja 2 Ikarus 280-as volt, amely típus a 70-es évektől kezdve szállít utasokat, és még ma is látni 1-2 példányt a forgalomban. Természetesen utaztam gyerekként is, és hát nagy rajongója voltam akkor is már az autóbuszoknak. A szerelők szeretik az Ikarus 280, a 260-asra? Könnyen szerelhető, könnyen javítható, alkatrészek szempontjából nagyon jó ellátással bírt ez a típus, és viszonylag jól kezelhető célszerszámokkal, és nem túl bonyolult eszköztárral lehetett javítani. A dupla csuklós más, hiszen ezt a típust, hivatalosan az Ikarus 293-as évtizedek óta nem látta magyar szerelő. Ennek az eredetével tudomásom szerint itt nem találkoztak kollégáim, tehát csak internetes videók, illetve képek alapján ismerték az eredetit, amit ugye itt leutánoztunk. Nem csak megépíteni volt nagy feladat, vezetni is nehezebb, mint egy hagyományos csuklós buszt. Az élesebb kanyarban a busz végéből látszik a busz vezető fülkéjének oldala. A sofőröknek sokkal jobban kell figyelniük kanyarodás közben egy ilyen hosszú járműnél.
Előre menetben nem igazán szokott gond lenni, a tolatásnál az már egy neccesebb dolog, mivel két helyen csuklik, plusz még utána van egy farsöprés, amire jobban oda kell figyelni, ebből a szempontból nagyobb hely kell a járműnek a vezetéséhez. Irigykednek a kollégák, hogy te vezeted a járművel? Hát irigykedni nem irigykednek, mert nagyon nem kapkodnak érte. Nem egyszerű, és ebből kifolyólag nem mindenki vállalja. Nagyon döggetni nem lehet vele. Száguldozni nem lehet vele, nagy odafigyelést igényel, a farsöprése, ne bújjanak be melléje, ebből kifolyólag folyamatos tükörfigyelést igényel ahhoz, hogy a járműnek a vége hol, merre jár, esetleg milyen akadály kerülhet még be melléje. Gondolok itt biciklisre, gyalogosra. A dupla csuklós Ikarus talán az utolsó pillanatban készült el, hiszen a 280-as Donorból is egyre kevesebb van már, és a szerelők is inkább a modernebb, alacsonypadlós légkondicionált buszokkal foglalkoznak, mint az ilyen régi Ikaruszokkal. Megvolt és megvan az a képességünk. A megvolt és a megvan egy picit magyarázatra szorul, azt gondolom, hogy most már nem sokáig, ez néhány év vagy néhány évtized, amíg a BKV megtudta és meg tudja ezt, persze azért tervező cégekkel együttműködve, gyakorlatilag a mi kivitelezésünkbe meg tudja ezt valósítani. Ez egy replika autóbusz, minden elejében replika autóbusz, és tudjuk is, hogy még vannak olyan hiányosságai vagy javítható dolgok rajta, amiket érdemes és kell is javítani, de azt gondolom, hogy merem mondani, hogy biztos, hogy legalább 95-98%-os mértékben megfelel az eredetinek ez a replika. Az eredetihez képest a csukló szerkezet és a motor változott, de a BKV szerint mindkét változtatás csak a busz előnyére vált. A motor erősebb, a csukló biztonságosabb lett. Ebben az autóbuszban erősebb motor van, mint az eredetiben, ebben már egy turbofeltöltős motor került, az eredeti motorjában még nem volt feltöltő, az egy kisebb teljesítményű motor volt valóban, ahol elég lomha volt a közlekedése már a próbák során is. Akkor az ember egy ekkora vast vezet, akkor úgy érzi, hogy a világ ura? Hát azt nem érzi, hogy a világ ura, mert azok nem mi vagyunk, de figyelemfelhívó a közlekedésben egy ilyen járművel részt venni. A buszt az RTL Klub stábjának mutatták meg először, igaz, évek óta lehetett hallani arról, hogy a BKV-sok nagy húzásra készülnek. Az Ikarus rajongókat nem csak itthon, külföldön is érdekelték a fejlemények. Én valamikor autóbuszvezetőként is dolgoztam, és itt a volt keleti blokk országaiban szinte mindenhol autóbuszt is vezettem, és így nagy a ismeretségi kör. Ezáltal ugye a régi kollégák, amikor megtudták, hogy műszaki területen dolgozok és ilyen autóbusszal foglalkozunk, akkor rengeteg érdeklődő kérdés jött. Kaptak is fotót, gondolom. Milyen volt a reakciójuk? Hát elhűltek, megdöbbentek természetesen, hogy egy ilyen lesz, mert ez ugye elképzelhetetlen. Sokan nem is tudták, hogy volt ebből egy eredeti példány, ami Teheránban megtalálható ugye a mai napig. De amikor meglátták, hogy van ilyen, meg méreteiben, azért ez lenyűgöző volt mindenkinek. Az Ikarus több különleges autóbuszt is gyártott története során. A faros Ikarus sokak szerint máig a legszebb darab, a 200-as sorozat pedig a legismertebb magyar jármű az egész világon. A légi utazás időszükségletének sokszor nagyobb hányadát jelenti a város és a repülőtér közötti utazás, a földi repülőtéri kiszolgálás, mint maga a repülés. Fejlesszük tehát a légiközlekedést a Földön. Ezt is magyarok fejlesztették, tervezője is egy magyar mérnök, Őrsi Ferenc. Egy olyan csuklós Ikaruszt látnak, amely közvetlenül a repülőgépek mellé parkolhatott, és beépített lépcsőin az utasok azonnal a repülőre szállhattak. Ígéretes jármű volt, de a terrorizmus miatt nem lett belőle sorozatgyártás. Mivel az utasok csak szigorú átvizsgálás után szállhatnak fel ma a gépekre. A dupla csuklós Ikarus sem szállít majd utasokat rendszeresen Budapesten, hiszen ma már kényelmesebb, modernebb és környezetbarát buszok vannak forgalomban. A BKV tervei szerint viszont nyílt napokon vagy különleges alkalmakkor megmutatják majd a nagy közönségnek
ezt a közlekedés történeti kuriózumot.